Szeretettel köszöntünk mindenkit, én Annika vagyok. Én Ricsi. És ez az Egy Másképp. Igen, Egy Másképp. És ez az egyes füle most jutott eszembe ez a név. Fantasztikus. Na ez a kreativitás, hogy miért is jött létre ez a kis beszélgetés, illetve ez a csatorna? Nem tudom. Na hát ez a kreativitás. Csak gondoltuk, hogy megosztjuk veletek is a gondolatainkat, illetve a beszélgetéseinket, mert nagyon sok értékes információ szokott elhangozni, amikor összeülünk beszélgetni. Milyen témában inkább azt... Milyen téma? Mindenféle témában. Mai világban, ami történik, az emberiséggel, ami történik, a lélek szintjén, ami történik, szellem szintjén történik, tehát tulajdonképpen azt az átalakító, transformáló folyamatról szoktunk beszélgetni, ami mindannyiunkat érint. És ezt már próbáljuk lefordítani emberi nyelvre. Hát azért ő Ricsi barátom, mert ő nagyon jól tudja emberi nyelven. Én is igyekszem emberi nyelven lefordítani mindazt, amiket ilyenkor hallok, kapok. Néha sikerül. Néha sikerül. Igen. A célunk az, hogy egy kicsit humorosan, spontánul történjenek ezek a beszélgetések, semmit nem beszélünk meg előre. Nem, egyébként most is úgy volt, hogy eljöttünk, aztán ami jön. Ami jön, mert nagyon sok tájékoztató videó van mindenféle csatornán a témákból. Nem ezt szeretnénk képviselni. Nem is tudnánk szerintem, mert eléggé zsigerileg ellene menne a rendszerünknek. Igen, én szeretem szabadon, lazán, spontánul közvetíteni azokat az információkat, amiket ugye az égi csatornából is kapok, illetve a saját tapasztalataim és az életutam. Elmondhatom azt, hogy az életutamból már összegyűltek a bölcsességek, ugye Ricsi? Hát igen. Hol mikor vagy? Nem, egyébként tényleg alá tudom támasztani, mert mikor találkoztunk? 6 évvel ezelőtt? 6 éve, igen. Ja, azóta együtt dolgozunk. De azért magadról is mondj már valamit, hogy azért nyilván tudják az emberek, hogy nagyjából mivel foglalkozó, vagy mi az a fő terület, amiben mondjuk a szakmád, vagy a munkád, amiben mondjuk segíteni. Hát nem is azt mondanám, hogy szakma, hanem inkább egy küldetésnek tekintem, amit csinálok. Mindent magam miatt kezdtem el. Tehát saját életutamat, a saját sorsomat akartam jobbá tenni, és én ezért kezdtem el képezni magam mindenféle irányba, és akkor ebből kiforrott egy olyan komplex, nem is mondanám azt, hogy módszer, hanem egy olyan életfelfogás, így van, amit nem csak akkor alkalmazom, amikor valaki jön hozzám egyénibe, vagy akár csoportos munkára, kurzusokra, tanfolyamokra, hanem én így élem az életemet ebben a felfogásban. A szellemiségben is. Pontosan, és hát hogy mivel foglalkozom? Transzgenerációs mintázatokkal, legfőképp ugye a családrendszerben, már csak a saját sorsom miatt is ez a legfontosabb, illetve energetikai kezelésekkel, információs gyógyításokkal, ez történik egyénileg, történik csoportosan. A legfőbb célom az, hogy mindenkit visszavezessek önmagához, ahhoz a csodához, akik valójában vagyunk. Hogy vessük le azokat a sallangokat, azokat az állarcokat, azokat a felvett viselkedési mintákat, pózokat, sémákat, és hagyjuk, hogy a saját lényünk, az egyediségünk sugározzon belőlünk. És hát erre épül tulajdonképpen minden tevékenységem. Nagyon szeretek hangokkal dolgozni, frekvenciákkal, az a fő szerelem, mint zene. Igen, azért ez egy elég színes skála, amiben te mozogsz, nyilván magát tekinthetjük úgy, hogy a fizikai szintet és a szellemi tudást próbálod összekapcsolni, egybe gyúrni. Nyilván ugye láthatók a hangtárok is, amiket szeretsz használni meditáció közben is, illetve... Ja, igen, szoktam meditációkat is így produkálni néha. Hát meg hangfürdőket. Lényegében azt szeretném, hogy megérezzék az emberek magának az életnek
a csodáját, szépségét, finomságát, lágyságát, örömét, szenvedélyességét, és ezt próbálom mindenféle irányból. Tulajdonképpen ez a beszélgetés is eljött. Igen. Ezért jött létre, mert nagyon sok emberen látom azt, hogy rengeteg információval rendelkezik, nagyon sok mindent megtanulnak, rengeteg kurzus, tanfolyamot, előadást végignél, workshopokra elmennek, de nem tudják gyakorlatban alkalmazni. Igen, de viszont ezt próbáljuk, vagyis legalábbis így a beszélgetésünk, illetve a content vagy a csatornának is a lényeg ez lenne, hogy valahogy segítsük ezt a folyamatot, vagy próbáljuk átvezetni arra, hogy nagyon jó az, hogy tanul az ember, hogy fejleszti magát. Nyilván, amire én is rájöttem így a 6 év alatt, ugye önfeltárás vagy az önismereti munkák folyamán, hogy ezt a tudást, amit mondjuk megszerzünk, azt beleültessük a fizikai valóságba. Hát, mert azt mondják a nagy bölcsek, hogy mármint az égi mestereim is, meg a földi tanítóimtól is hallottam, a mesterek, hogy bölcsi akkor válunk, ha alkalmazzuk a megszerzett tudást. És valahol itt érzem a hiányosságot a mai világban tulajdonképpen, hogy rengeteg információ áll a rendelkezésünkre. Sőt, olyan dömping van már, hogy nagyon-nagyon ébernek kell lenni, hogy megválogass, hogy mit veszel magadhoz, mi az, ami téged előre visz, téged emel, és mi az, ami nem. De ha ezt a hétköznapokban nem tudod alkalmazni a saját életedbe, akkor nem változik semmi. Hát nyilván nem akarjuk így a spiri egót nagyon az nem az én dolgom, nekem is van, mint minden embernek van egója, spirituális is, meg hétköznapi egója is. Erről is akartunk azért beszélni. Beszélünk sok mindenről egyébként, igen. De a legfontosabb, hogy szépen. Ami nem olyan egyszerű. A legnehezebb feladat. Mert évezredek óta erre voltunk kondicionálva tulajdonképpen, hogy logikán, elmén alapuló ismeretekkel foglalkozzunk. Térjünk el ugye a hitünktől, térjünk el az égieknek a támogatásától, és csak arra összpontosítsunk, ami kézzelfogható, szemmel látható, materiális. Na most az a változás, ami jelenleg zajlik ugye a világunkban, az pont ebből vezet ki minket, ezért van ekkora káosz, hisz ami eddig működött, már nem működik. Erről is rengeteg információ van, úgyhogy erről beszélhetnék. Ezt a témákat majd szétbontjuk. Szétbontjuk, csak most egy kicsi összképet, hogy mégis miért ültünk itt össze. És ugye Ricsi képviseli a földi szférát eléggé jól. De ezt fejtsd ki, hogy mit értesz ez alatt, mert lehet, hogy ugye a nézők nem olyan földi szféra, hogy nagyon jól racionálisan lát dolgokat, annak ellenére, hogy otthonosan mozog a szellemi törvényszerűségekben is. Nyilván te szemszögedből látod már, hogy mondjuk kevésbé voltál otthon az ilyen technikai hát egyáltalán nem vagyok dolgokban, a GPS használat, meg hasonló. Igen, szóval a földi világunkhoz elengedhetetlen a technika, ezt be kell, hogy ismerjem, és nem akkor lesz bárki más egy megvilágosodott, felvilágosodott nagy mester, hogyha teljesen elzárja magát ezektől a fizikai dolgoktól, hanem én belegezőleg, ha minél jobban benne vagyok. Igen, mert ugye azért megnézzük, ez is minden Isten teremtménye, tehát hogy mi a technológia, technika, és csak nem mindenre használjuk. Meg hogy honnan használod. Itt van ez a mesterséges intelligencia, most elég sokat lehet erről olvasni. Még egy izgalmas történet. Ez nagyon izgalmas történet, mint minden más egyébként, mert mindent lehet jóra és nem jóra használni. De hát ez is csak ugye itt van ám ebben a világban, hogy jó meg nem jó, mert amúgy ilyen nincs. Hát szándék. Minden a szándék, pontosan. Mi a szándékod? Honnan indul ez a szándék? Mit szeretnél befolyásolni, manipulálni, vagy jobbá tenni? Így van. És nyilván itt azért még a 3D és az 5D átmenetben az még ez a 50-50%. Hát ezt tanuljuk. Relativizáljuk, hogy valami jó vagy rossz. De hát Ricsi, ezt tanuljuk, hogy a régi működésből hogy tudunk az új működésbe haladni, és ahhoz
ahhoz, hogy én valahova tudjak haladni, ahhoz meg kell ismernem azt, hogy honnan haladok. Mit értesz egyébként régi működés és új működés alatt már? Nyilván most elég sok mindenről beszélünk, de mondjuk szerintem ez egy elég érdekes információ lehet. Régi onnan hova működés. tartunk? Onnan hova? Jaj, igyekszem úgy megfogalmazni a dolgokat, hogy azért az befogadható legyen és érthető is legyen. Azt el lehet mondani, hogy korszakváltás van. Egyébként erről is rengeteg információ. Már csapból is ez folyik, hogy korszakváltás van, vége a régi működéseknek, a régi idővonalnak, nagyon sok szép szó is keletkezik, idővonal, párhuzamos időség, stb. Aranykor, wow, vízöntőkora, mind-mind ugyanarról beszél, hogy az, amiben eddig élt az emberiség, az lezáródott. És nem azért záródott le, mert valami büntetés végrehajtás következik, hanem folyamatos spirális fejlődésben vagyunk. Miben éltünk eddig? Tessék? Miben éltünk eddig, ugye azt mondtuk? Eddig a kétségekbe, a külön választottságban éltünk. Tehát megtanulta az emberiség, az emberi tudat, a lélek megtanulta azt, hogy ő egyedi, különleges, és mindenek köré épült fel, tehát nem egységben éltünk, hanem kétségben. Külön választottságban, hogy én vagyok a legjobb, én vagyok a legkülönlegesebb, minden én vagyok. Tehát egy kicsit ilyen én központú, egocentrikus világkép volt eddig jelen a Földnek a tudatosságában. És hát ugye ez nyilván maga után hozta a hatalmi harcokat, az erőfitoktatást, birtoklást. Időben mekkora időről beszélünk, amikor ez zajlott? Hát, ha mondasz valamit, hogy patriarchális időszak. Igen. Ez erről szól. Ez erről szól. Hogy amikor ez elkezdődött, most történelemben hol? Nem csak olyat elmondtam, 1000 éve, 12 000 éve. Nem. Hát mikor kezdődött a patriarchális korszak? A férfi uralom. Most jól beégünk. Jól beégünk, mert ilyet nem tudunk. Mindenki googlizza ki. Googlizzátok ki, hogy mikor kezdődött. Tehát az a lényeg, hogy a Föld energetikai szempontból, tehát a Föld fejlődésének nem ez az első ugrása, első korszak lezárása, hanem egy-két, akár a harmadik, negyedik. Ami próbálkozásra gondolsz egy szintlépés? Mindig volt szintlépés. Tehát minden egyes korszakváltás, mondjuk ha kezdjük onnan, hogy éltünk úgy a Földön, hát már aki élt, ugye, éltek úgy az emberek a Földön, hogy a Föld szeretete volt a központban, tehát akár ugye az Isten kép, az Isten világa, az a természetről szólt, a Föld szeretetéről, a Földdel egyé váló életminőség. Ott nem voltak harcok, ott nem voltak birtoklások, ott mindenkiért. Mondod, egy nyugodt békés Nyugodt béké, így van. Véget ért ez a korszak, mert ugye spirálisan fejlődik minden, nem csak az emberi tudat, hanem ugye a Föld tudat és az univerzális tudatosság is. Tehát egyszer fejlődik minden? Minden egyszerre fejlődik. Tehát benne az emberek is. Így van. Minden hat mindenre. Majd erre is ki lehet térni idővel, hogy mi ez hogy néz ki. Csinálunk majd, igen. És ugye ez véget ért ez a korszak, beléptünk abba a korszakba, amikor a nők kerültek ugye uralom alá, fölé. Ez volt a matriarchális időszak. Hát körülbelül, igen. Az istennő imádat, amikor papnők voltak, amikor a nőknek szentsége volt, a beavató női minőség. Ez azért ismerős, nem? Amikor Isten anya volt, Föld anya. Amikor mindent a női energiákon keresztül éltünk meg, és azokon keresztül működtünk. Ugye ez is tartott, ameddig tartott, és utána belépett a másik pólus, a patriarchális korszak, férfi rendszer. Na most ezt lebontom ugye a testsíkjára, és akár a csakrák, kicsit beszélünk ilyenekről is, hogy energiaközpontok, hogy hol van a tudat fókusza. Ugye a gyökércsakrás tudatú fókusz volt az, ami minden, ami a Föld, ami az ingóság, ami az értékek. Az volt ugye az első ilyen korszakunk.
amennyit be lehet így fogni az információba. Nyilván több is volt, de ez az, amit most még így meg lehet fogni. És utána ugye a 2-es csakrás, szakrális csakrás női korszak, és ugye a 3-as csakrába mentünk fel, elszárjuk most le. Ugye az erő központ, az erő, a hatalom, a birtoklás, hogy az enyém, én vagyok, az én vallásom jobb, az én Istenem többet tud, a te Istened semmit nem tud, tehát ez amikor egy külön választódik. Na ez záródott le. És akkor tulajdonképpen akkor és tulajdonképpen hova megyünk fel? A szívbe, a szívcsakrás működésbe, és innen jön az, hogy a szívtudatosság lesz az az út, amin tovább lehet haladni. És szerinted beléptünk már erre a szintre? Vagy a kapujában? Ébredések vannak, felébredések vannak, ez a folyamat megállíthatatlan, akár tetszik, akár nem. És ez milyen hatással lesz az emberekre? Vagy ha mondjuk lebontjuk, hogy ki milyen tudatosságban van? Nyilván nem ijesztésképpen, csak hogy nyilván is egy ilyen mélyebb dolog, de ha már itt tartunk, akkor azért szerintem. Ugye a 3-as csakrás működésben, amikor alá-fölé rendeltség viszony volt a fő uralom, tehát volt valaki, aki a fő mufti volt, most tényleg fogalmuk, vagy bárki, a papok, akárhogyan nevezzük ezt. És ugye volt a szolganép, akik az alárendeltek voltak, akiknek nem volt szabad akaratuk, illetve volt, de nem értek vele, nem volt. Ők arra tették fel az életüket, hogy követik azokat az utasításokat, parancsokat, amik a feljebb valójuktól jön. És ebből kifolyólag elfelejtették azt, hogy ők egyedi, különleges lények. És ez az időszak arról szól valójában, hogy felfedezzük, hogy egyediek vagyunk. Újra visszatalálni a középpontot. Most már megtanultuk, hogy mindannyian egyediek vagyunk, különlegesek vagyunk, és most oda kell visszatalálni, hogy valahol mégis egyek. Valahol mégis egységben vagyunk. Ugye nagyon sok szép mondat, ha én te vagyok, én vagyok. Egyek vagyunk, egység. Nagyon sok ilyen, hogy egység. Ami nyilván nagyon sok pozitív, szóval nem lehúzni akarjuk ezt. Persze, csak azt kellene megérteni, hogy addig, míg az ember saját magával nem kerül egységbe, addig nem tud. És valójában te ebben tudsz segíteni, szóval nem? Tehát, hát én ebben tudok segíteni. Csak visszakanyarodva az elejére, igen, segítesz az embernek visszakanyarodni önmagához. Saját erejükhez. Pontosan. Ez nagyon jó ugye a saját erődhöz, mert rengetegen kiadták az erejüket. És ugye ez lenyomatként, információ lenyomatként itt van a kollektív tudatosságban. És nagyon sokszor nem saját tudatosságunkból és szívünkből cselekszünk, meg gondolkodunk, meg érzünk, hanem hatnak ránk. Ösztön is így van. Meg én vagy hatnak ránk a ránk, így van. Ugyanúgy úgy hat ránk akár egy generációs mintázat, ami ugye a felmenőinktől, az őseinktől jön, ahogy ők hittek, ahogy ők gondolkodtak. De az már inkább úgymond a tudatalattinkra, nem? Tehát amire nem vagyunk tudatosak. Mert ugye van olyan külső inger, amit egyébként észlelünk, és tudjuk, hogy mondjuk kihasználnak minket, vagy kizsigerelnek, visszajelnek az erőnkkel. Ugye van az, amit tudunk, meg van az, amit nem tudunk. És ugye például egy térállítás, vagy hogyan is szoktuk? Generációs térrendezés. Mindig más nevet adok neki, mert valahogy mert nem lehet. Családállítás most. Igen, azok az alapok, csak sokkal komplexebben dolgozom, amiatt, hogy látok, érzek, hallok. Persze. És teljesen rákapcsolódok arra a lélekre, aki ide jön hozzám, és ebből kifolyólag a minket körbevevő térhálóból olyan információkat tudok lehozni és kioldani, ami az ő sorsát jobbá teszi. De nem én oldom meg. Ja, te hozol, csak hogy így visszakanyarodva azt, hogy látod. Kíváncsi vagyok, mert szerintem mindenki. Következő történet. Következőben beszéljünk arról. Így van, most arról beszéljünk, hogy a te életedben egy picit, hogy ne csak rólam legyen szó, mert hát ugye beszélgetünk, Ricsi. Ugye a te életedben, a te életedben, mert te ugye földi dolgokkal foglalkozol. Igen, majd látom, hogy kicsit bevonjuk akkor a férfi-női minőségeket is. Pontosan, és ez azért jó. Hogy balanszban legyünk. Hát igen, a megélések, mint férfi a spirituális világban.
Igen, nekem ez egy kicsit ilyen, hát kényelmetlen volt, főleg az elején. Mert, Mi számodra a spiritualitás? De ez egy nagyon érdekes témakör, ezt is kibontjuk szerintem. igen, mert, Most csak egy pár szóval, hogy neked mi a spiritualitás? Te mit értesz ez alatt? Nekem minden, ami láthatatlan, tehát minden, ami megérint lélekben, és ami, nem tudom, valahogy, ez egy nagyon-nagyon tág fogalom. Borzasztó egyszerű fogalom a spiritualitás, maga az élet. Igen. Maga az élet. Mondjuk ezt már mondtad nekem egyszer, de én valahogy mindig külön bontottam azt, hogy... Tehát az élet, maga a spiritualitás. Tehát minden létező, aki lent van most itt a Földön, egy szellemi tudatosságú, spirituális létező. Csak nem tud róla, mert alszik. És ez a felébredési folyamat történik, amikor felébredünk arra, hogy kik is vagyunk valójában. Ugye ez a kis gunya, igen, az, hogy most ruhába vagyunk, meg így nézünk ki, meg úgy nézünk ki, ez csak egy átmeneti állapot, de nem ez vagyok. És ugye itt volt neked is sokszor fogalomzavarod. Elég sokáig, pár évig. Ja, küzdöttünk. Igen. Hogy ez nem egy lila ködbe burkolózó akármi, ez maga a kézzelfogható élet. Figyelj, ez ott van a természetben. Na most ez ott van a fákban, növényekben, mindenhol ott van. Megnézzük, akkor ott van a munkahelyünkön. Ott van a munkahely, pontosan. Én mindig úgy képzeltem a spiritualitást, és szerintem ezért is hoztuk létre valahogy ezt a csatornát, hogy ne misztifikáljuk túl. Igen. Mert én is azt csináltam, és nagyon elvesztem benne, meg nagyon csak későn találtam meg ennek a egyensúlyát, hogy én is mindig valami nagyon látványos dologra gondoltam, hogy varázslás, meg látói képesség, meg látom szellemeket, meg nem tudom. Azért, mert a vízióimban, és azt mondja, ez a spiritualitás. Köztudatban ez van? Köztudatban ez van, mert... De nem ez a spiritualitás, az a hogy elvonulsz, tudod, hogy neked remettel leszel, neked el kell vonulni, meg csak akkor egy hiteles, te ilyen gurunak kell legyél. És ugye mennyi ilyen tanító van, vagy áltanító, akit vissza is él ezzel, hogy kicsit így. De ennek is helye úgy van. építi fel. De figyelj, ennek is helye van, és létjogosultsága van itt ebben a világban, ugye hát egy duális, poláris világról beszélünk, aminek vége lesz, mert a szívben nincs polaritás, a szívben egység van. És mit mutat meg nekünk valójában az, aki mondjuk tényleg nagyon elvonatkoztatja a spiritualitást magától az élettől, vagy hogy különveszi, ugye, hogy nem tud itt a fizikai síkon létezni, hogy nem fogad át pénzt, meg. Számomra, ez most rólam szól, ahogy én érzékelem, borzasztó fontos, végigjártam ezt az utat, te tudod a legjobban, nagyon sokat beszélgettünk, hogy nem elég az, hogy én a szellemi világokban otthon vagyok, és információim vannak, képességeim, érzékeléseim. De azért jöttem le a Földre, fizikai testbe, hogy én itt tudjam ezt megvalósítani, hogy én itt éljek, és hogyha én nem gyökerezem le, akkor nem tudok magasra szárnyalni. És itt érzem legtöbbször az elcsúszásokat ezen a területen. Most már de... Hogy mindenki szellemi tudásra törekszik, mindenki a szellemiséget hangsúlyozza. Az intelligencia. Borzasztó fontos. Ez meg róla szól, hogy észre kell ezen kialakulni, hogy az intelligencia csak az jó. Borzasztó fontos. De, persze. De ha nincs itt lent a Földön keret hozzá, tehát nem élem, nem teljesedek ki általa, akkor miért jöttem ide? Ugyanez igaz arra is, hogy akik csak arra fókuszálnak, hogy a munka, a pénz, a materiális világ, a technológia, az a másik véglet. Az meg a másik véglet, tehát akik elzárják magukat, és tulajdonképpen ez is szívből van, képzeld el. Tehát a szív, igen, minden szívből van. Tehát akinek zárt a szíve a sok-sok fájdalomtól és traumától, az elzárja magát, ugye? Az elzárja magát attól a szférától, ami rajtunk kívül van. És általában ez a két véglet szokott lenni az embereknél, hogy vagy nagyon földi, vagy nagyon égi.
tisztában kivételnek valaki már azért egész jól Közlekedni a kettő közt. egyensúlyban van. De most, hogy nézzük a szimbolikát. Polaritás. Most csak a csakrarendszert nézem. Figyelj, gyökércsakra, koronacsakra. Szakrális csakra, homlokcsakra. Erőcsakra, torokcsakra. Szívnek hol? Szívben találkozik. Ez a tengely. Tehát mindig, amikor ilyeneket hallok, hogy légy tengelybe, legyél a középpontodba, hol van az a középpontod? Szívben. Hát kellene, hogy legyen. De a mai kor emberének a középpont még mindig itt van a fejben. Azért nyilván valamilyen szinten így ez a külső nyomás vagy társadalmi kényszer is sokszor hogy oda vezet az embereket, hogy fejbe legyenek, hogy ne is érezzenek. Tudod, én nekem ezt úgy fogalmazták meg annól, mikor tanítottak, hogy az emberek álmodnak, alszanak. És álmodnak egy közös álmot. Évezredek óta közös álmot álmodnak, alszanak. Még jelenleg az embereknek a többsége úgy érted a Földön, de a kollektíve gondolsz. Igen. És ugye egyéb kozmológiai esemény által, ugye most de nem megyek bele, de majd beszélhetünk erről is. Elindult egy fényfolyam a Föld felé, és ugye ez a fényfolyam, fényrészecske, mint egy villany körte az agyba, elkezdte felkapcsolni a lámpákat. De most tudod jól, hogy ha egy sötét helyet megvilágít egy lámpa, mi keletkezik? Nem csak világosság, hanem mi mutatkozik meg? A sötétség is, az árnyék is. Ez zajlik most. Mivel rengeteg fény érkezett, fényrészecske érkezik folyamatosan, és egyre több a Földre, nagyon sok ember felébredt az álmából, de nem tudja, hogy hova ébredt fel. Érzi azt, hogy káosz van. De nem érti, hogy mi történik körülötte, és nyilván olyan dolgokhoz is folyamodik, amivel próbálja ezt a feszültséget, ezt a stresszt elfolytani, holott pont az lenne a lényeg, hogy tisztulják. És lehet, hogy nem is meri felvállalni, szóval lehet, hogy azt érzi, hogy úristen velem van baj van. Pontosan. Éltem egy megszokott kerékvágásban, és most meg teljesen más energiában vagyok, és szerintem sokan te vannak tudod a legjobban, hogy neked milyen változásokat hozott be az életedbe ez az energiaváltás. Vagy ahogy elkezdtünk együtt dolgozni. Nem tudom, szavakkal igazából ezt honnan indultál, most hol vagy, én honnan indultam, most hol vagyok. És ugye mindig magunkhoz kell magunkat viszonyítani, nem másokhoz. Mert mindannyian más sorsutat írtunk meg, más fejlődési ütemet írtunk meg magunknak. Tehát nem szabad kis Mariskához, meg Nagy Bélához hasonlítani, mert ő itt tart, én meg még csak itt tartok. Ezt a hibát én is, nem hibát, de ezt a tanulási fázist, ezt én is átéltem. Nagyon jól mondhatod, tanulási fázis. Igen, nem akarok ezt hibát mondani, mert igazából nem tudunk hibázni, ezt nekem nagyon sokszor mondtad, hogy nem tudsz hibázni. Tehát, hogy nem, mert tapasztalni jövünk ide, fejlődni, tapasztalni, tanulni, de valójában azt tanuljuk, amik vagyunk. Elképesztő paradoxon egyébként, mert nem biztos, hogy az emberi elmének van. Lejövünk a fényből, mint szeretet, mert mindenki szeretet, meg fény, meg csoda, és akkor ebbe a sűrű energiába elfelejtjük. És azt játsszuk, hogy erre kell felébrednünk, és hogy újra kell megtanulni azt, hogy kik vagyunk. És az életünk összes történése, eseménye, szereplője mind-mind ebbe vesz részt. Ez a forgatókönyvünk. Csak hogy ebbe a forgatókönyvben egy csomó más is bele szól, hogy miért alakul úgy, ahogy. Én csak egyet tudok mondani, ha a szeretetet veszem alapul, és itt most nem az emberi szeretetről beszélek, hanem azt az egyetemes szeretetet, amivel folyamatosan el vagyunk látva, ha ahhoz kapcsolódunk, akkor bármilyen helyzet legyen itt, akkor ki tudunk jönni. És valójában tudunk kapcsolódni, ugye? Szóval, hogy... Mindenki tud kapcsolódni, csak elfelejtették, hogy kell. És ez a paradox helyzet. Mit tudsz javasolni egyébként, vagy szerinted? Borzasztó egyszerű gyakorlat, tedd a kezedre a szívedet. Tedd a kezedre a szívedet. Érezd meg a kezed alatt a dobogó szívedet. Abban a pillanatban a fókuszod a fejedből átmegy a szívedhez. Tehát tulajdonképpen azt mondod, hogy
ezáltal tudatosítom, hogy... Itt a figyelmem. Tehát a figyelem a lényeg. A fókusz, a figyelem. Így van, mert az energia követi a figyelmedet. De azt mondod, hogy minden napi gyakorlatra, és ez hány perc, vagy hogy tudnád ezt csak így... Ahogy jónak érzed. Amikor te azt érzed, hogy feszült vagy, hogy stresszes vagy, hogy beborított téged a hétköznapoknak a nyűge, bajjal, már nem tudsz kijönni, tedd a kezedre a szívedet. Meg a szívedet a kezedre, bármi. Tedd oda. És veszel egy mély légzést, hogy belélegzed az életed, belélegzed a fényt, belélegzed a szeretetet, és kilélegzed mindazt, ami fáj, mindazt, ami nehéz, ami már tulajdonképpen nem szolgál téged, ami már nem hasznos neked. A széndioxidot, jó? Kilélegzed, belélegzed az oxigént, kilélegzed a széndioxidot. Csak hogy eközben egy másik folyamat is van, hisz belélegzem az életerőt, az éterikus energiát, és kilélegzek ezáltal minden elhasználódott energiát, ami bennem van. És ha ezt egy pár percig csinálod, és felidézed magadban, ez nagyon fontos, hogy idézzél fel olyan élményeket, emlékeket, ahol jól érezted magad, ahol azt érezted, hogy szeretve vagy, hogy elismernek, hogy sikeres vagy. Hogy erősítsd a pozitív energiát. És képzeljétek el, hogy ha ezt te minden nap csinálod, egyszerűen megtanítod így működni magad. Mert ezt meg kell tanulni, ez egy tanulási folyamat. És ez egy borzasztó egyszerű. Itt a kezed, itt a szíved, edd ide, kapcsolódjál ide. Nem kell túl bonyolítani. Ezért kérdeztem egyébként, mert nem kell túl bonyolítani. Visszakapcsolódva ahhoz a témához, hogy meg spiriguruk vannak, meg ilyen tanfolyam, meg de legyenek, kellenek azok is. Mesterekkel a kapcsolódás. De Ricsi, kellenek azok is, mert olyan emberek adjunk valami egyszerű. Igen, én mindig arra törekszem, hogy minél egyszerűbben, nem mindig volt így, megmondom őszintén, végigjártam én is a fejlődésem útját, meg amúgy nagyon szeretek játszani, amit nevezhetünk varázslásnak, ugye egy körítésre tudjátok, hogy misztikus körítések, jó? Elengedhetetlen kell légy! Játszani kell, gyermeki részünk az nagyon fontos. Ő a legfontosabb, és a gyógyítása. Emlékszem, nekem mindig mondtad, hogy ha jól idézek, akkor a gyermek részünk van a mágia, vagy pontosan. A varázslás. Meg a képzeletünk, a fantázia, a kreativitás, és hogyha te ezt tudod tartani, akkor ezen a szemen keresztül nézel a világra. Viszont most már rengeteget beszéltünk így elsőnek. Összefoglalóként mi az, amit így ajánlasz, vagy mi a tanulság szerinted, hogy a mai energiában, ebben a nagyon kaotikus vagy kiszámíthatatlan világban, mire fordul? Befele fordulás. Kintről már nem kapunk semmit. Eddig se kaptunk, csak eddig azt hittük. Se jót, se rosszat. De majd a következő videóban beszélhetünk, hogy mit jelent az, hogy kívülről nem kapunk semmit, és hogy miért nem. Hogy egy nagyon jó, érdekes téma. Én azt tudnám javasolni, hogy próbáljunk meg a legegyszerűbben élni. Játékosan és a legegyszerűbb módon. Nem misztifikáljuk túl. Nem. A léleknek egyszerűsége van. Tehát amikor te lélekből és szívből cselekszel, vagy beszélsz, az egyszerű. Az elme szereti a bonyolult dolgokat. És pont ezért nehéz az, amikor javaslok bármilyen gyakorlatot, mikor jönnek hozzá, hogy ennyi az egész. Igen, mindig túl gondolok. Én is mindig túl gondoltam. És hogy erről kell átállnunk egy egyszerűbb működésre, és hogyha megtalálod a pozitív gondolkodás, nem elég a pozitív gondolkodás, mert egyszer erről is beszélünk, mert pozitív érzések is. Annyi téma van, hogy kell. De el kell induljunk valahol. Elindulunk, igen. Szóval jó, szerintem így ez. Találd meg minden napodra azt a csendes, elmélyült érzését, ahol önmagaddal tudsz lenni, a valódi magaddal, őszintén. Szívbe. Adj hálát azért, hogy létezel. A hála nagyon-nagyon erős energia. Erről is sokat lehet hallani, én tapasztalom, hogy mennyire. Mindenért, amiért hálát adunk, az többszörösen jön be az életünkbe. Ugye a hála lekötő
horgonyzó pontja az 5. dimenziós tudatosság. Igen, majd erről is beszélhetünk. És hogyha te úgy kezd fel reggel, és ez is egy tanulási folyamat, hogy wow, vajon ma milyen csodák várnak rám? Várom már a negatív kommentelőket, hogy mondják, hogy örömmel, őket is. Álomvilágban éltek, és tudnátok, hogy ilyen helyzetben vagytok, de... Igen, de hát ebből kell átfordulni, és pontosan mi is voltunk, és bátran írjatok nyugodtan, ti hogy élitek meg, mit tapasztaltok, mennyire nehéz. Mert ugye én is szoktam mondani, hogy én egy elvarázsolt világban élek. Igen. Nem ennyire lesarkítva, de most lesarkítva. hozzám képest, igen. Igen, az én valóságomban ott béke van és nyugalom és szeretet. Ugyanúgy vannak kihívások, ugyanúgy vannak megoldandó helyzetek. Mert dolgoztál rá. Rengeteget dolgozom. És még mindig nem vagyok kész, mert ha kész lennék, nem itt ülnék. Már nem beszélgetnénk. Akkor nem beszélgetnénk. Tehát ezt is tudomásul kell venni, hogy addig még itt ez a gyönyörű bolygón létezünk, addig soha nem leszünk készen. De egyre jobban megélhetjük azt a békét és azt a nyugalmat, ami valójában van. Megnézhetem minden az életemet, megnézhetem minden is. Te döntesz. Dönts úgy, hogy innen akarod élni az életedet. Szerintem ez egy végszónak nagyon szép volt. Végszónak nagyon? Hú! Hát tartsatok velünk legközelebb is, ha úgy gondoljátok, hogy értékes információkat, érthető információkat és érzéseket kaptatok. Hát igyekszünk majd kicsit profiban felkészülni, megmondom őszintén, mind a ketten elég amatőrök vagyunk. Ilyen. A legamatőrebbek vagyunk. Amatőrök, meg az amatőrre is. Technológiai szempontból, viszont most látnák a nézők, hogy 2 könyvvel van támasztva a telefon, meg zsebkendő van mögötte, hogy igen, de tudjátok, hiszünk a varázslatokba, hogy így is átmegy minden. Igen, és nem a körítés a lényeg, hanem hát a tartalom, meg ami energia átmegy. Meg ami átmegy, úgyhogy megköszönjük a visszajelzéseteket. Igen, mindenféleképpen. A negatívokat ha tetszett, ha nem. Mert a negatívból lehet a legjobban építkezni, hozzáteszem. Igen. Habár én annyira nem szeretem, és oroszlán egóm annyira nem bírja, de... Meg megszerítjük az oroszlán egódat, az én skorpióságom megszereti, mert szereti mindenek sötét részét is megnézni. Nem nagyon szeret magáról beszélni mélyebben a titkokról. Igen. Na jó, majd változoltuk. Köszönjük szépen a figyelmeteket! Köszönjük a figyelmet, kövessetek minket, és akkor jelentkezünk a következő. És úgy keljetek fel, hogy vajon ma milyen csoda vár rám. És legalább 3 napig csináljátok. Nem mondok 3 hetet, jó? 3 napig, és figyeld meg, hogy mi változik. Oké? Köszönjük. Sziasztok!